Görögország, Anglia, Svájc, Horvátország, Szlovákia, Szlovénia, Csehország, nagyon sok helyen voltam. Pedig ilyenkor szoktak ám bőven lenni, most nem tudom, hogy mi van. Biztos lesz délután. Bár lehet, hogy akkor szokott, nem tudom. Jön be így a szél. Olyan jó. Egyébként tegnap láttuk az a GNX hátrányeket. Itt volt az őrsöm. Ez az van netem. Sőt, napos mobilnet. Van netem. Ez az. Esemény utca. Itt lakok pont. Az Alacsony útra, nem kötelező összeállni. Én mentem már oda, Szerbócon-es és Szerbócon-2-es is mentem már el. Amúgy ott laktunk egyébként, ahol mint már elhagyottam. Ott a vasúti átjáró előtt. Ilyen sok autó előtt.
megálló. Miközben, Lakatos de azért már amúgy nem jött a busz. Ja. És akkor ért oda a busz, mikor én is már hazaértem. Az kb. De amúgy még az előtt, mielőtt még a videót amúgy nem csináltam. Itt bekölte a csokokat. Amúgy igen. Engem azért hoztattam, hogy fél órával később jöttek. Szóval ma így már elfogom, mint így nem tudom. 18:30 majdnem talán. A 36-ossal meg itt jöttem el. És amúgy gyerekek, nem menjünk be a zsírvárosásaiba. Hát én oda nem is terveztem. Nem menjünk be, mert büntetés lesz. Lakatos úti lakótelep. Büntetés. Hol? Belvárosban. Egész belváros? Jézus úristen. Na akkor még jó, hogy szóltál, Marci. De amúgy én alapból nem is terveztem a belvárosba menni. Én sem. Az az ő. Na, az még jó is akár. Na, korlátozom. Következő megálló. X-át Kálmán utca. Kíváncsi leszünk, hogy fog majd terelni. Bár már azt tudom, hogy melyik megállót fog majd terelni. Talán a Barni utcán. Nem tudom, hogy valamikor kiderül. X-át Kálmán utca. Töröknek utca. Valaháig ne menjünk el. Ja, tényleg. Mert ott is csúsztok lesz a Akkor Kőbányán vagy valahol. Maximum. Ja, várjál, a 2.17-en megy arra. Várjál. A másodjára eljátszik, hiszen Ja. Ja, amúgy... Ja, elfelejtettem, hogy a 2.17 az ilyenkor nem esős van, hogy 117-es. Az Kőbánya alsóra visz. Ott le tudnánk szállni azt akkor. Onnan is le lehet menni a 162-esre. A 198-as. Vagy csináljuk azt, hogy bemegyünk 198-asra a Dolmás utcáig, onnan vissza a Szabadságig, és akkor 217-esre. Csak én De amúgy ezt nem is tudtam, hogy ma tüntetés lesz. Hát jó vétel, és főleg, hogy mondják az igaz. De biztos, hogy van, aki átlagember is hallott már róla, vagy tudja. Jaj, lőtt, lőjön, jaj, nem. Ezt a megállót utálom amúgy a legjobban. Amúgy amúgy most lesz 198-as pálya. Amúgy érdes. Vajon? Ott csinálják. Na, erről sem hallottam még.
a keletiből haza. Amikor leszálltam a 30-esről. THG 198-as. Na várjál, viszont most már megnézem, hogy erre. Lórinci temető. Lőrinci temető. Az. Következő megálló. A Regény utca. Az 182. Ó, ennek a gyorsított járata, meg a 184-esnek a gyorsította, az nem is jár. Meg a 182 az. Az. De mert megint van megint van. Hogy beelőzött az autó se? Most beállunk a benzinkútra egyet tankolni. Ja. Ja, visszafele amúgy itt megy el ez a busz. Meg még a 184-es is, de hogy miért, azt nem tudom. 198-as is. Hát igen. Meg egy jó pár járat, ami jön errefele. Mármint, hogy a másik irányba persze. Mert amúgy nem értem igazából, mert simán tudnának amúgy egyenesen is menni, az kész. Nem sokára jön a terelt rész. Na erre nagyon kíváncsi leszek. A következő megálló Szarvascsárda tér. Karbantartás miatt az 50-es villamos helyett a teljes óralon pótlóbusszal használnak. Na. Szarvascsárda tér. Én most szerintem egy szigetusztán. Jaj. Aztag. Ja, de szerintem a Varjú utcától Túl lesz. sok koncerti volt szerintem. Hm? Túl sok koncerti volt szerintem. Az látszik. Ja, de akkor Varjú utcától lesz a terelt rész, már rájöttem. Mert csak ott kanyarodik be utána.
Majd remélem, hogy azt is be fogja mondani. Legalábbis remélem. Mert kíváncsi lennék arra is. Na, 198 sorban. 5-es meg sehol. A következő megálló. Vlasics Gyula utca. Ja, majd mindjárt jön a terelt rész. A következő megálló. Robusz utca. A következő megálló. Varró utca. Na most lesz. De nem mondja be? Az igen. Varró utca. Ez érdekes, hogy nem mondja be, hogy terelt útvonalon megy. Na most jön a terelt rész. Na majd kíváncsi leszek, hogy majd egyáltalán merre fog menni. Mármint egy kanyarodni. Jó, az oké, hogy itt még egyértelműen jobbra, de azutána... Na figyeljétek! Most jön. Ez a baj a margozomsival, hogy mindig nem mindegyszer is bejön az éjjája. Vagy nem most? De nem ám arc, ez most hát tényleg idegesítő. Marci most megy. Tessék. Na mi az? Marci telefonja. Ja? Ugye lenyugodsz és szökött majd. Ja, van rajta 412-es, jó. Vagy, mehetünk vonulva. Jaj, ne! Nem utaztam azon se. Mi? Ne, valami mást ír a kijelző, mi az? Legfelül. Mehetünk PTM-ba. Hát, mondom én, hogy terelt útvonalon megy. Oké, menjünk. Már rá kéne zoomolni, hogyha Figyelj, most csak akasztom. ott a repülői útja. Éjjegyzettér. 6 percig vagy megkapcsolom a teremtőolvás utca. Ja, valahogy rábírtam zoomolni, ami ennyire látható is egyáltalán. A következő megálló. 9-kor lesz a Sasi utca. 50 percig. Szóval azt még nem is értek. Sas utca. Kár volt Patrik ezt a monstert megvenni neki szerintem. Igen. De mondjuk úgy is megvette volna magának. Na, de akkor meg már teljesen mindegy úgyis. A következő megálló. Nem mondod. Dalmadi Győző utca. Az autóbusz útépítés miatt terelve az ülőpontok közötti. A Dalmadi Győző utca és a Király 3 út közötti megállókat nem érintjük. Na, te tudtam, hogy be fogja mondani ezt. Akkor egyenesen fogunk menni viszont. Dalmadi Győző utca. Na. Még majdnem már, hogy kimegyünk Szemere telepre.
Bár jó is lenne. 183-oson amúgy mi? Ja, mert hogyha még mindig eredeti útvonalon menne ez, akkor... De ott van a 182-es visszafele. Mi a szar? Ja, mert visszafele máshogy megy terelve. Ja. Következő megálló. Honvéd utca. Az igen. Honvéd utca, lol. 183-oson viszi. Ja. Jaj, meg itt is temető. Jaj, ez a rész. Hú, de utálom a temetőket amúgy. Főleg így késő este. Igen. Tegnap ott voltam a keletibe is, hogy a 23-as, 24-es vonalán mentem. És ott is van a közelben egy temető. De azt utálom. De azért jó lenne, hogyha Szemere telepig kimennénk. Bár sajnos nem. Ott is csak malok és konnektok. Ugyanaz. De várj, nem is a 183-as, hanem jobbra bekanyarodunk. Azt hittem, hogy a 183-asról megyünk már. Én is. De nem. De azért ez kár. Honvéd utca. Legalább az 50-es villamos így egy kicsit segíti. Egyébként miért jött 182-es, 412-es lesz? Amikor nincs is rajta. Mi van? Eddig ott az 50-es. Nincs rajta egy sem. Hát A következő megálló. Deutsche Zsilinszki. 188-os. az oké, de nem 4-12 vagyunk el. Amúgy errefelé nem is jártam egyébként. Ugye? Nekem is ám, Omsiból, de élőben nem jártam erre. Ungvár utca. Persze Omsiból igen, de élőben teljesen más. Hát a Bajcs Béketér. Béketér? Én is amúgy csodálkozok. Ugyanez a bemondás itt a 32-esen. Ja, meg 14-esen. Ja, meg igen. Meg 100, 210. Ó, van egy jó pár. De ez még Beszent-Lőrinc béketér amúgy. Ez nem simán béketér amúgy. Szóval nem értem, hogy... Ott van a béketér, ami 14-es, a béketér, ami 50-182-82, ott a béketér, ami 152, 110-117, ott a béketér, ami 35-35, és ott a béketér, ami 32. Csak egy pár béketér. Ja, de lehet, hogy így itt akkor van egy másik is. De itt akkor meg jobbra megyünk. Akkor lehet, hogy itt a közelben lesz. 260. 823. Ez tetszett.
Nem, ez most már visszatérünk az eredeti útvonalra. Most már nagy... Következő megálló. Vagy még nem? Eszterce utca. Ja, még nem. De majd mindjárt amúgy. Ezután fogunk kb. A eredeti útvonalra visszatérni kb. Eszterce utca. A következő megálló. Ja, most. Miért nem akar létezni? Akkor most vérjük van. Na, most értünk vissza. Ja, oda mész, Patrik. Igen, social kérdés. Na, most értünk vissza amúgy az eredeti útvonalra. Egyébként a PHG szar. Tudom. Erre az ablakra nem jutott felé sem. Bár ez eléggé szar terelés amúgy, már nem, meg nem mondom, már amúgy komolyan mondom, tehát hogy én azt hittem, hogy ennél sokkal izgalmasabb. Mert ez csak szinte majdnem, hogy végig az 5-es villamos vonalán jöttünk végig. Egészen a Béketérig, aztán még egy megálló Eszterce utca. Hát... A következő megálló. Jó, bár hogyha Falu utca. errefele lenne dolgom, akkor tényleg amúgy nem lenne olyan rossz, de úgy alapjából nem tudom. Igazából. Falu utca. A következő megálló. Hölgy utca. Itt nem az ilyen nám, mint a 32-es. Ez zé más. Jaj, és most beküldt egy csoportba, Marc. Ó, de... Hölgy utca. A következő megálló. Alacskai úti lakótelep. Végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra! Ja, valószínűleg akkor le kell szálljunk. Le kell szállni. Nem tudom.
Hát, hogyha ott állunk meg. Aha, Vagy nem? de le kell venni. Ja, de. Ez a sofőr elég morcos. Ja, le kell. Inkább nem kockázz. Ja, úgyis le kell, mert itt tesz le. Hátul. Jó, de világos. Üdvözöljük utasainkat! A következő megálló Alacsony. Bár fölőre kéne inkább ülnöm, így jobb lesz. Így jobban tudok videózni. Ott egy a kezedbe? Mondjad. Vicca azt írja, megijedtem, Genci. Dobd ki az ablakot. Alacsony. Nem mered kidobni. Adjon a korán. Ja, tényleg. Nagyszerű. A következő megálló Mékófalu utca. A következő megálló Harmony. Az autóbusz útépítés miatt terelve közlekedik. Az eredeti útvonalán lévő Tarkő utca megállót nem érinti. Na, visszafele meg csak ezt az egyet nem érinti, az igen. Az komoly. Harmony út.
Eszterce utca. Na, még itt valaki ide is szállt. Az igen. Ilyen is addig létezik terelésben. Ja, és itt már fordulunk is vissza. Ja. Ez milyen rész. Jó. Biztos tetszik neked ez pont. Jobb, mint a BHG. Ja, vagy jobb az mint ez a tegnapi volvózás. Tegnap, amikor majdnem elcsapott a buszsofőr, amikor beállt. Ja. 7-11-jel. Azaz. Kicsi megugrott a hátsó része. Húztak olyat fékített. Jaj, meg tegnap, mikor voltunk a PD-zen, hogy a csuklom majdnem, hogy jó, de. Meg tegnapi lenyugasztó. Azaz. Meg a mi üléseink is jobb voltak. Az. Marci, hallod, amikor megint szakráztuk a TDZ 728. Geci, mi hátrudoltunk az ülések miatt. Az ülés nem volt rácsavargozva. Szóval így megnyugtak ezt a zsű. De hogy ez legalább olyan rész, ahol még életemben nem is jártam. Ilyen nyugi. Pedig én itt lakok a közelben, vagy már nem tudom hány éve. Ez a megállója? Jó a megálló. Tetszik. Az igen. Jó, ez ott egy lada. Parkó utca. Ott egy lada. Hol? Ez Ja, kávészínű. Vannak is benne. igen. És itt még játszótér is van, az igen. Amúgy itt milyen lenne egy 412-eset venni, és jó. Hát figyelj! Jó lenne. Amúgy igen, de ne szívas, hogy megint temető. No, azzal már ne. Tegnap alig bírta a 711-et. A következő megálló Nagyenyér utca. Ja, de úgy már egyből így visszatértünk az eredeti útvonalra. Most legalább így meg tudjuk nézni, hogy milyen építkezés van. Egyébként tök jó, hogy ilyen korábban kétben húsz, azért tök jó ötlet. Ja, ezért mondtam, hogy korábban kéne találkozni. Nem úgy, mint tegnap. Ja, tegnap hát jó későn. Ja. Még azért odébb van. Milyen focipálya? Pöpec ABC, azt írja. Ja, itt is. Nagyenyér utca. Ja. Ja, itt is máshogy van a megálló. Na, legalább itt meg lehet nézni az építkezést. A következő megálló Holt utca. Felvettem videóra. Holt utca. Az igaz.
olyan jó rész. Na, ezt a részt szeretem amúgy a legjobban. Itt volt, hogy már körülnéztem. Rámentettél egy bogyót, te? Marci. Na srácok, ez a Monster hatása. Következő megálló. Dalmadi utca. Az igen. LOL. Mi van? Ne fotózzál már! Dalmadi győzött. Ja, te is? Ajjajjaj. Én már 43 perc nyomom. Én még csak 3 perc, szerintem 4 másodperc, de szinte azért, mert megállunk. Nem volt, hogy A következő megálló. Krisztián, azt hívja. Egy szépé. Ugye? Segít ki van. Apához nincs hívva. A következő megálló. Négyzetvédő. Nincs is ebben a dolgoznak. Angliában van kettő. Angliában. Angol. Angol. Igen. Két nemzetisége van itt. You speak English. Kill yourself. Júj, alada! Te én A következő megálló. Júj! Az biztos, hogy ugyanaz? Mondjuk utána elkapjuk a segít. Ja. Na, gyerek. Megyünk. A szép lapon. Milyen szó ház? Milyen szó ház? Válló utca. Tolcsikai. Micsi? Nathaniel. Jaj, a Nathaniel az még jobban nyomja. A következő megálló. Dobozi utca. Na, A következő megálló. Vasics Gyula utca. Reggel. Meg A akarja következő el. megálló. nem. Szarvas csárnafény. Karbantartás miatt az 50-es villamos helyett Hát a te teljes Marci, vonalon bazd. ugró vissza. Mindjárt leugrik és felforja. Hát nem, hogy mindjárt lemegy, tényleg. Van ám. Ja, megint.
Most megint. Ugye? Ott van. Azt tudom. Most megint az autó alá. Valószínűleg ott van a másik bújó is. Bár nem neki. Várjál, meg kéne nézni. Mikor jön ide? 4.12-es néz van. Hát a PDM fog Ja, jönni, igen. de ott kell állítani a videót, te nézd meg. Hát szab nézem. Hát én is videózok most. Nézd meg, mikor nézed ezt képet. Egyébként most száll. De most Mondjuk már meg. konyon meg. Addig utolsó nézelődést fogom. Na, most figyeld! Most úgy akarjuk.